Sziasztok, ez egy Mi van a táskámban videó lesz. Akkor is kezdeném. Az én táskám, mint láthattátok már a visszahasonlítva a videómban, hogy így néz ki. Mert ugye bemutattam már, hogy mi van a táskámban a suli időszakban, amikor iskolába megyek. És az a változat, amikor nem kell iskolába, nem iskolában megyek, hanem csak úgy mondjuk elmegyek barátomhoz, meg ide-oda. Az első, mindig magamnak tartok egy esernyőt. Sima egyszerű esernyő, ilyen kis gumi izével. Sima egyszerű esernyő, minden nálam van. Nálam van még egy ilyen kártya. Most úgy néz ki, mint egy bankkártya, de mégse az. És ezt a szerencsére kapom a kártyámnak. Szerettem, vettem. Mindig magamnál tartom ezt a kis fogát, vagy valami kis akarat, ami szintén egy kabala. Mindig magamnál van a parfümöm. Ez aztán a Natura parfümnek a kókuszos kiadása. Mindig nálam van egy szájfény. Egy rózsaszín szájfény. Vagy csak megmutattam a szilványt egy videómban. Akkor egy narancsárga csillogást adó szájfény is van nálam, ami igazából labelló, ajakápoló hatású. És mindig nálam van egy ajakápoló. És ugye mindig nálam van a telefonom, a fülhallgatóm, ha én szeretnék hallgatni, csak ugye a telefonommal veszem fel ezt az egész videót, szóval ezt most nem tudom nektek megmutatni, de úgy itt van. És még mindig nálam van egy fülhallgató, csak azt most nem tudtam, hogy hova tettem éppen. Hát ennyinek van ez a videó, remélem tetszett, sziasztok!